Idén 17 bográcsban rotyogott a finomabbnál finomabb ebéd. A Fakanál-csatába benevezett alkotások között volt birkapörkölt, raguleves, babgulyás, de még marha pörkölt is, méghozzá jutúros strapacskával. A versenymunkák közül persze nem hiányozhatott a jóféle vadpörkölt sem. Ez egy vörösboros áfonyás vaddisznó lesz, ami Ladánybenén esett el, hál' Istennek, vagy nem hál' Istennek, de inkább hál' Istennek, és ezt szeretnénk előadni a kedves közönségnek. Vaddisznó pörköltet azért nem olyan egyszerű elkészíteni. Neked ez hanyadik vaddisznó pörkölted? Már gyakran készítesz ilyet? Hát én is vadászember vagyok, és úgy gondolom, hogy ez már a sokadik. Nem mondanék számokat. Sokat főzünk őzet, vaddisznót, nyulat és egyéb vadat a bográcsba, ez öntött vas bográcsba készült el. Van hozzá borókabogyó, és egyéb fűszer, amit nem szeretnék elárulni, de ez biztos, hogy finom lesz, és tetszeni fog mindenkinek. Mi az igazi titka a jó vadpörköltnek szerinted? Ez jó, hogy megkérdezted. Az igazi titka az, amikor az ember elmegy vadászni, és meglövi a vadat, már akkor megvan az íze ennek az egész pörköltnek, mert nem a bográcsban dől el az íze, hanem akkor, amikor elesik a vad. Szilárdtól megtudtuk a vadpörkölt krumplival, kovászos uborkával, no és persze egy kis cseresznye pálinkával az igazi.